Hosszú sorban állnak a segélycsomagra várók a Városi Szeretetszolgálat székhelyének udvarán. Elsősorban szociális segélyen élők, kisgyermekes családok, nyugdíjasok, rokkantak kapják a csomagot. Kiegészítésként a segélyekhez ezeket a csomagokat utalják ki. Idén második alkalommal, a nyár után most november folyamán, azzal módosulva, hogy a 13,5 kilós élelmiszercsomag mellé egy 1,5 kilós tisztítószer csomagot is adományozunk. Mivel Európai Uniós projektről van szó, 2020-ig biztosítva van a szervezés és az anyagi háttere, évente 4-5 alkalommal lesz osztás. Dunaszerdahelyen a segélycsomagok szétosztásában szerepet vállaltak a Vitézi Rend, a Szent György Lovagrend tagjai és a Városi Hivatal munkatársai is. Varga Olivér rendszeresen ott van a jótékonysági eseményeken. A segélycsomagok szétosztásában a nyáron és most is segített. Én szociálisan érzékeny ember vagyok, természetesen figyelem, hogy ki rászorul, ki nem rászorul, és amikor csak lehet, akkor mindig itt vagyok. Itt voltam karácsonykor, itt voltam, amikor vittük Kárpátaljáról a ajándékcsomagot. Nagyon szívesen bármit, amit kell csinálni, azt én megcsinálom. A Dunaszerdahelyi járás településein a segélycsomagok szétosztása november 18-áig tart. Dunaszerdahelyen, akik valamilyen okból kifolyólag nem tudták átvenni a csomagot, november 18-án pénteken reggel 8 órától megtehetik a Városi Szeretetszolgálat eddigi Ádor utcai székhelyén.